Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája az önszeretet és a narcizmus különbsége. Két fogalom az gyakran összemosódik a közbeszédben, ám fontos megérteni a közöttük lévő lényegi különbségeket, mivel ezek befolyásolják az egyéni jólétet, a társas kapcsolatokat és a társadalmi interakciókat. A narcizmus az nem az önszeretetről szól, nincsen hozzá semmiféle köze, a mai videóban pedig részletesen bemutatom, hogy miért nincs. A modern pszichológiai kutatások azok már egy jó ideje letisztázták, hogy a narcizmusnak nincs köze az önszeretethez, sokkal inkább az önutálathoz áll közelebb. Egy olyan ember, egy olyan egészséges ember, aki szereti önmagát, béke van benne, harmónia, tehát az az ember az nem csinál egy állandósult háborús övezetet maga körül állandó jelleggel. A narcisztikusban nincsen önszeretet, állandósult belső diszharmónia van, nincs stabil személyisége, így az állandósult belső konfliktusait vetíti rá a környezetére, ezért egy narcisztikus állandóan háborús övezetet csinál önmaga körül. A narcisztikusban állandósult a frusztráció érzése, a harag, a düh, a féltékenység, az irigység. A narcisztikus a hamis énjét imádja, az ő istenét, a mohó istenét, aki folyamatosan emberáldozatokat követel, gyermekként 4-5 éves kora környékén hozza létre a hamis szelfet, a hamis ént, ez pedig egy tűzfal, tehát egy tűzfalat képez köré, melynek segítségével meg tud küzdeni így a traumákkal, tehát a hamis énjét létrehozza, ami védi őt, egy tűzfalat képez a gyermek köré. Egy néhány éves gyereknek semmilyen tudatossága nincsen arról, hogy ő most tudatosan eldönti, hogy milyen személyiségzavart választ magának, tehát ez egy megküzdési stratégia az őt ért traumák hatására, így tudott a gyermek túlélni csak. Ha belegondolunk, akkor ez végtelenül tragikus. Az önszeretet, amivel a narcisztikus nem rendelkezik. Tehát mi az önszeretet? Az önszeretet fontosságát azt nem lehet eléggé hangsúlyozni, hiszen ez egy alapvető, úgymond építőköve az egyéni pszichológiai és érzelmi jólétnek. Az önszeretet az nem csupán az önelfogadásról és az önértékelés egészsége szintjének fenntartásáról szól, hanem arról is, hogy tisztelettel és gondoskodással fordulunk önmagunk felé, tehát hasonlóan ahhoz, ahogy a szeretteink felé tennénk. Van egy önmagunkkal kialakított pozitív kapcsolatunk, ez pedig lehetővé teszi számunkra, hogy megküzdjünk az élet kihívásaival, és hogy fejlődjünk, mint ember. Az önszeretet az elősegíti az önértékelés pozitív alakulását, ez elengedhetetlen a belső békéhez és az önbecsüléshez. Tehát amikor valaki szereti és elfogadja magát, akkor képes reálisan látni a saját erősségeit és a gyengeségeit, anélkül, hogy utóbbiakat túlzottan kritikusan értékelné. Elfogadja magát az a személy a hibáival együtt, azért, mert tudja, hogy ember, tudja, hogy vannak hibái, tudja, hogy nem hibátlan, tudja, hogy nem istenszerű, tudja, hogy tévedhet, tudja, hogy vannak határai, tudja azt is, hogy vannak hiányosságai, tudja, hogy nem mindenható, tudja, hogy nem mindent tudó, tudja, hogy kicsoda, tehát meg tudja egy egészséges ember önmagát és a szerepét határozni a világban. Tehát ez az önmagunkkal szembeni úgymond elfogadás, ez pedig hozzájárul ahhoz, hogy képesek legyünk reális célokat kitűzni és elérni azokat, miközben pozitívan kezeljük a minket ért kudarcokat és a visszautasítást. Az önszeretet az szintén kulcsfontosságú az érzelmi reziliencia kialakulásában. Az érzelmi reziliencia az a képesség, amely lehetővé teszi az egyének számára, hogy hatékonyan kezeljék az élet stresszes eseményeit és kihívásait, tehát azok az emberek, akik rendelkeznek önszeretettel, jobban fel vannak vértezve az érzelmi viharok ellen, képesek pozitív módon feldolgozni a nehézségeket és tanulni a tapasztalatokból. Az önszeretet az egyfajta belső erőforrás, amely segít fenntartani a lelki egyensúlyt, optimizmust, még a legnehezebb időkben is. Ezen felül az egészséges önszeretet az elősegíti az adaptív megbirkózási képességek fejlődését. Az adaptív megbirkózási képességek azok olyan stratégiák használatát jelenti, amelyek pozitívan segítik az adott személyt a stressz kezelésében és a problémák megoldásában. Összességében az önszeretet az nem csupán egy belső állapot, hanem ez egy dinamikus folyamat, amely befolyásolja, hogy hogyan látjuk önmagunkat, és hogyan birkózunk meg a kihívásokkal, hogyan alakítjuk a kapcsolatainkat,
Az önmagunk iránti egészséges szeretet az pozitívan hat a környezetünkre, társas kapcsolatainkra is, így hozzájárulva egy egészségesebb, boldogabb és teljesebb élethez. És akkor nézzük meg, a narcisztikusnál ez hogy néz ki. A narcizmus az egy összetett és gyakran félreértett pszichológiai jelenség, amely jelentős hatással bír az adott személy önértékelésére és az önmagával való kapcsolatára is. Teljesen ellentétben áll az egészséges önszeretettel, amely egy egészséges, pozitív önértékelésen és önmagunk iránti tiszteleten alapul. A narcizmus az egy diszharmonikus állapotot tükröz, ahol az egyénnek látszólag magas az önértékelése, ám ez az állapot valójában rendkívül törékeny és felszínes. A narcizmus és az önszeretet hiánya narcizmus esetében megfigyelhető a látszólag magas, ám instabil önértékelés, ami a valódi önszeretet hiányából fakad, tehát a narcisztikusoknak az önértékelése az jelentős mértékben a külső megerősítésektől függ, tehát ez az állandó külső jóváhagyás iránti igény azt jelenti, hogy a narcisztikusoknak a belső értékeik helyett a társadalmi elismerésre, a sikerekre, mások fölötti dominanciára összpontosítanak, tehát mindenre, minden külsőségre összpontosítanak, csak önmagukra nem. Ebben az értelemben a narcisztikus önértékelés az nem tükrözi az önszeretetet, hanem egy védelmi mechanizmus, amely az alacsony önértékelést és a belső bizonytalanságokat próbálja valahogyan kompenzálni. Egy egészséges embernek nincs folyton arra szüksége, hogy mások őt állandóan mindenben megerősítsék, hát mivel a narcisztikusnak nincsen egy stabil belső identitás magja, ezért ő nem tudja stabilan meghatározni önmagát és szerepét sem a világban. A narcisztikus az mindig a külvilágból próbál kinyerni mindent, és onnan meghatározni önmagát. Egy egészséges embernek viszont nincsen erre szüksége, mivel egy egészséges, normál ember az pontosan tudja, hogy kicsoda, micsoda, mi a szerepe a világban, tehát meg tudja önmagát stabilan határozni. Diszharmonikus kapcsolat önmagukkal, a narcisztikusoknak diszharmonikus kapcsolatuk van önmagukkal, ez azt jelenti, hogy bár külsőleg magabiztosnak, önteltnek, elégedetnek tűnnek, belsőleg nagyon is küzdenek nagyfokú önbizalomhiánnyal, érzelmileg sebezhetőek és mélyen függnek mások elismerésétől, megítélésétől, az állandósult belső konfliktusok és az önértékelés törékenysége miatt a narcisztikusok nagyon nehezen kezelik a kritikát, a kudarcokat, ami tovább erősíti a diszharmonikus belső állapotukat. Egy külső szemlélőnek pedig ezt a diszharmonikus belső állapotot egy narcisztikusnál nagyon nehéz felismerni, mivel a narcisztikusok kiválóan el tudják rejteni a belső bizonytalanságukat, sebezhetőségüket egy magabiztos, öntelt, önelégült külső állarc mögé, ez lenne ugye a hamis én. Szemléltető példa, el lehet képzeljük el Pétert, aki a munkahelyén, tehát egy ismert, úgy ismert, mint aki a legmagabiztosabb, legtörefőbb munkatárs, tehát ő az, aki mindig először szólal meg a megbeszéléseken, nem riad vissza semmilyen kihívástól. Péter számára nagyon fontos, hogy elismerjék a teljesítményét, és gyakran kerül olyan helyzetekbe, ahol dicséretet vár el. A felszín alatt azonban Péter nagyon küzd az alacsony önbizalommal és fél a kudarcoktól. Az ő magabiztossága és önelégültsége az egy védekezési mechanizmus, ez pedig segít elrejteni a belső bizonytalanságát és félelmét a visszautasítástól. Ott látható, hogy amikor Péternek az egyik projektje az nem úgy sikerül, ahogyan ő eltervezte, és mondjuk kap egy kritikát a főnökétől, akkor mit csinál a Péter? Hát azonnal egy védekező állásba helyezkedik, hibáztatni kezdi a körülményeket, a munkatársait, tehát mindenkire mutogat, nem képes elfogadni a kritikát, mert az közvetlenül támadja azt a törékeny önértékelését, amelyet olyan keményen próbál valahogy fenntartani. Péter belső világa az tele van ellentmondásokkal, tehát egyrészt vágyik az elismerésre, sikerekre, hiszen ez alapján határozza meg önmagát, másrészt mélyen fél attól, hogy nem felel meg a saját vagy pedig a mások elvárásainak, és a narcisztikusnál megfigyelhető, hogy perfekcionisták. A narcisztikus védekezés, a narcisztikus védekezési mechanizmusok azok kulcsfontosságú szerepet játszanak a narcisztikus személyiség struktúrában. Ezek a mechanizmusok nem csupán az önszabályozás, igen, önszabályozás mondtam, ugyanis a narcisztikusnak nincs érzelmi diszregulációja,
mint egy borderline-nak. Tehát egy narcisztikus azt tudja magát azért valahogy szabályozni a viselkedését, de minden narcisztikus tudja magát visszahozni, vannak akik egyből neked ugranak, de azért az intelligensebbje az tudja igenis kontrollálni önmagát. Tehát ezek a mechanizmusok nem csupán az önszabályozás és a önvédelem eszközei, hanem olyan stratégiák is, amelyek révén a narcisztikusok próbálnak valahogy küzdeni a belső konfliktusokkal, és fenntartani a magas önértékelésük illúzióját, és akkor nézzük meg részletesebben ezeket a mechanizmusokat és azok következményeit. Tehát ott van a nagyzolás, tehát a nagyzolás az egy gyakori védekezési mechanizmus, amelyek során a narcisztikusok azok túlzottan pozitívan ábrázolják a saját képességeiket, a teljesítményüket, vagy a bármivel kapcsolatban a jelentőségüket. Tehát ez a fajta túlzás segít elrejteni a belső bizonytalanságokat és az alacsony önértékelést. Narcisztikusoknál nagyon jellemző a manipuláció. A manipuláció az egy másik védekezési stratégia is, amelyet a narcisztikusok alkalmaznak a környezetük és az emberek irányítására annak érdekében, hogy elismerést és tiszteletet szerezzenek. A manipuláció által képesek elérni, hogy másokat a saját céljaik elérésére használjanak fel, anélkül, hogy figyelembe vennék mások érzéseit vagy szükségleteit. Ez a magatartás ugye az empátia hiányára utal, tehát az érzelmi empátia hiányára utal, és gyakran vezet konfliktusokhoz, megtört kapcsolatokhoz. A következő az agresszió. A narcisztikus agresszió az gyakran ez egy válasz a kritikára, vagy bármilyen vélt fenyegetésre, amelyek veszélyeztetik a narcisztikusnak az önértékelését. Tehát ez lehet passzív-agresszív viselkedés, de lehet nyílt támadások, vagy kritika mások felé. Az agresszió célja a fenyegető helyzetek kontrollálása és a dominancia megőrzése, ami azonban egyértelműen szétzúzza az emberi kapcsolatokat idővel. Ott van az idealizálás és reértékelés. Hát, mint tudjuk, a narcisztikusok hajlamosak másokat állandóan idealizálni, majd aztán leértékelni, amikor azok már nem felelnek meg az ő irreális elvárásaiknak. Ez a ciklikus viselkedés segít nekik elkerülni a valósággal való szembenézést, és fenntartja a felszínes önértékelésüket, ám destabilizálja a kapcsolatokat és akadályozza az érzelmi intimitás kialakulását is. Csináltam már videót a narcisztikusok osztott fantáziájáról, mindenkinek ajánlom megtekinteni, így lehet szerintem igazán jól megérteni a narcisztikusok párkapcsolati dinamikáját, végül pedig még ott van a tagadás. A tagadás az egy alapvető mechanizmus a narcisztikus védekezésben, ez pedig ennek a tagadásnak a segítségével a narcisztikusok elutasítják, ignorálják a valóságot, ha az fenyegeti az önértékelésüket vagy az önképüket. A tagadás által a narcisztikusok fenntarthatják az önmagukkal kapcsolatos túlzott elképzeléseiket. A narcisztikus hamis én egyik fő funkciója az a valóság megtagadása. A narcisztikusok azok nem látják önmagukat reálisan, és másokat sem látnak reálisan, tehát belső tárgyakkal vannak kapcsolatban, a tárgy az a pszichológiában szemét jelent, tehát tévesen értékelik, ítélik meg önmagukat és a környezetüket is. A személyiségzavarokban szenvedők, azok gyakran a belső képeiknek megfelelően reagálnak, nem a valósághoz igazodva. Tehát ezek a mechanizmusok segítenek a narcisztikusoknak fenntartani a felszínes önértékelésüket, de hosszú távon akadályozzák az önmagukkal és a másokkal való egészséges kapcsolatok kialakítását. A narcisztikus az merev, makacs, nem igazán tud fejlődni, így mivel nem tud fejlődni, hát másokhoz sem fog tudni soha máshoz viszonyulni. Ok-okozati összefüggés. Egyszerű. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig sok videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!